Persze, igen, összeszedtem több mint 100 000-et. Hogy vegyük is meg. Mondtam búj. És akkor még ő is búj. Búj, és mehetünk. Bekerülöm a gyógyszert. Jó van. Azt hitték, hogy le tudnak lőni. És ha lelőnek, vagy megölnek, ugyanúgy megmaradnak ezek a izék. Akkor belépek is, mint perc múlva vissza. Ugye mit nem tudok kivinni? Jaj! Látjátok, ezért jó, ha van nálatok egy ilyen. Hú! Ezt szépen meghoztam. Hú! Na vigyük is ki. Na érte belépett az öcsém. Na csaj jönni akar. Akkor majd 4 és 5 között majd kell gyógyszerülni. Mi? Már elmész. Amit nem tudok kivinni, azt majd megoldom. Lecsalva. Értek. És nem bírok felugrani. Nem mindjárt megoldom én csalással itt. Van, nem kell. Mert nem tudom. Én ezt kihagyom. Már bocsánat. De ez muszáj. Értetek, mert nem bírom kivinni. Jaj. Wing. Szóval már kivittem. Így. Jó, ez könnyű. Jó, nem sokára elérjük a zöldet, ahogy látom. Így, jaj, ezt kihagyom már, bocsánat, mert a végén van egy kis kocka, és nem bírom kivinni. És ezt szóval tudom, hogy ma már ugye voltam ebben a játékban. De egyébként nem is ezért jöttem ebbe a játékba, hogy ezt kivigyem, hanem hogy majd trollkodjak embereket. Jó. De ez mi már? Nem bírok ráugrani blokkra. Na. Ma is ezen szenvedtem. Nem, én ezt abba hagyom. Nem fogok szarozni. Repeljünk fel, így. Ez vastag? Aha. Tudjátok, ki fog nektek itt szarozgatni. Van egyszerű mód is. Szeretek hovízni, de ha kell, nem fogom magamat rekényszeríteni. Merre? Hát akkor megyek erre. Van egyszerű mód is erre. Fogok én kezdeni. Értitek? Aha. Még azt is megzavarják, hogy játszok. Csak értesíti. Aha, ezt kihagyom. És akkor most jön a trollkodás.
Nati, nézd, nekem csak ennyi. Leestél? Nem. Nem bírom megnyomni D-t. Nekem egyébként csak minden repülés. Jaj, jön a bomba, bomba, bomba! Bomba! Jaj, bomba, bomba, bomba! Ne csaptak a... Ez az. Azt is egyszer meg kell csinálni. Na, akkor most jön a második rész. Boing, wow, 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 wow. Meow, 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 meow. Azt hiszem, ennyi vagyok. Idióta. Színésznő. Sister Resort. Úgyhogy tudom, megyek megnézni, most mi van. Mi van, öcsi? Neked is megvan? Most nem vettem volna észre, hogy zuhanok. Nem tudom, mi történt volna, hát leestem volna. Vissza tudok jönni, csak értitek. Nem szeretek. Egyébként, hogy belemegyek. Mi volt az? Kösz. De honnan? Az nem én voltam, öcsi. Ne, öcsim, leesett, aztán annyit. És már nézzetem már mennyi pénzem volt, 109 000. Megint nekem sárga kis money. Money, money, kin.
Nem bír felmenni ide. És akkor most kell figyelni. Ó, ezt még egyszer meg kell csinálnom, csak majd shorts videóban. Na, akkor ennyi is volt a videó, sziasztok!